A 80 évvel ezelőtti bombatámadás áldozataira emlékeztek ma délelőtt a vasútállomáson. Azonnal mutatjuk a részleteket, előtte azonban nézzenek meg a többi hírünkből néhány képet. Újra festették a piktogramokat a Kossuth-Ferenc utcai zebráknál. Hétfőtől nagy forgalom várható az iskolák, óvodák környékén, óvatos közlekedést kér a rendőrség. És az uniós csatlakozás 20. évfordulóján különleges tárlatot láthatunk az uszodánál. Jó estét kívánok! Önök a Városi Televízió csütörtöki híradóját látják. A ceglédi bombatámadás áldozataira emlékeztek ma délelőtt a vasútállomáson. 1944. augusztus 29-én 11 óra 11 perckor súlyos légi csapás érte a vasútállomás környékét. A támadásnak 48 halálos áldozata volt, köztük 24-en ceglédiek. 80 évvel ezelőtt, 1944. augusztus 29-én délelőtt megszólaltak a légvédelmi szirénák, és az emberek elindultak a biztonságot jelentő óvóhelyek felé. Nem sokkal később súlyos bombatámadás érte a vasútállomás területét, amely elsősorban a Kernács telep és a Szűcs telep lakóházait tarolta le. A vasútállomás vágányaiban jelentéktelen károk keletkeztek, azonban az óvóhelyet egy bomba eltalálta. A bombatámadás során 25 ház teljesen megsemmisült, 60-70 súlyosan megrongálódott. A támadásnak 48 halálos áldozata volt. Személy azonosságukat csak 42-re tudták megállapítani. 6 ember a mai napig ismeretlen. Az áldozatok közül 24 volt ceglédi lakos. Rájuk emlékezünk a mai napon. Az alpolgármester emlékeztetett, a II. Világháborúban 61 millió ember vesztette életét, ebből 41 millió civil volt. Mégis, mintha az emberiség nem tanult volna a múlt súlyos tragédiáiból, tette hozzá Hegedűs Ágota. Ukrajnába 2 éve dúl a háború, bombák csapódnak iskolákba, kórházakba, kioltva ártatlan civilek életét. A gázai övezetben is súlyos harcok folynak, és nem kevés az ártatlan áldozatok száma. Tisztelt megemlékezők! Mi már tudjuk, a háború semmit nem old meg. A bomba nem válogat, és utána nem marad más, csak csönd, emlékezés és a veszteség mindkét oldalon. Kegyeleti megemlékezést Ócsai Tibor lelkipásztor tartott. Mint mondta, a túlélők életét végig kísérte a hála. Voltak, akik megmenekültek, voltak, akik elpusztultak ebbe a bombatámadásba, és akik megmenekültek, azok valóban attól a szörnyűségtől menekültek meg, amit utána egész életükben hálásak lehettek. Hogy bár ilyen rövid és ilyen mulandó az emberi élet, és olyan gyorsan véget érhet, mégis Isten van, mikor kegyelmet ad. A Kossuth Múzeum összeállításának köszönhetően tablókiállításon mutatták be a korabeli légoltalmi előkészületeket, valamint Cegléd II. Világháborús bombázását. A megemlékezés végén megkoszorúzták az áldozatok tiszteletére emelt emlékművet, virágot helyezett el az önkormányzat, Földi László országgyűlési képviselő, a Fidesz ceglédi szervezete, a Mi Hazánk mozgalom, a Ceglédi Szakképzési Centrum, a Ceglédi Városvédő és Szépítő Egyesület, valamint a bombatámadás idején szolgálatteljesítés közben elhunyt mozdonyvezető hozzátartozói. Újra festették a piktogramokat is a Kossuth-Ferenc utca két legszélesebb zebrájánál. A jelzésekkel arra akarják felhívni a gyalogosok figyelmét, hogy az átkelő helyeken való átkeléskor ne mobilozzanak és ne hallgassanak zenét.
Ma délelőtt ismét a gyalogátkelőhelyeknél dolgoztak a Várva Kft. Munkatársai. Felfrissítették a fehér csíkokat a Kossuth-Ferenc utcai zebráknál, és újra festették a már lekopott piktogramokat. Ezek azok a figyelmeztető jelzések, melyekkel a gyalogosok biztonságát szeretnék még jobban védeni. A telefon, valamint a fej, illetve fülhallgató használata ugyanis veszélyes lehet. Elvonja a gyalogosok figyelmét az átkeléskor, és későn veszik észre például a szirénázva érkező mentőautót, biciklist vagy egyéb járművet. A piktogramokat elsőként 2020. júliusában festették fel a posta, valamint a Múzeum utca kereszteződésében található zebrákhoz. Azóta pedig, ha lekopnak a jelek, rendszeresen újra festik. Hétfőtől új időszámítás kezdődik a közlekedésben. A rendőrség azt kéri a szülőktől, időben induljanak el az iskolába, óvodába a gyerekekkel, és az autósok legyenek türelmesek a gyalogátkelőhelyeknél. A tervek szerint szeptember végétől folytatódik a Suli Travel program is, amelynek lényege, hogy a diákok gyalog együtt mennek az iskolába, a város több pontján is tudnak majd csatlakozni az iskolába induló közösséghez. Már tényleg csak néhány nap van hátra a szünidőből, hétfőtől megváltozik a családok élete. Az első tanítási napon, szeptember 2-án reggel minden oktatási intézmény közelében nagy forgalom várható. A rendőrség a közlekedőktől türelmet, a szülőktől pedig azt kéri, időben induljanak el a gyerekekkel hétfő reggel az iskolába, óvodába. Természetesen, ha gépjárművel indulunk iskolába, akkor nagyon fontos az, hogy a kijelölt gyalogos átkelő helyeknél körültekintően közlekedjünk, lassítsunk le, illetve sajnos a szokásos várakozni és megállni tilos táblákat figyeljük, és ennek megfelelően tegyük ki a gyermeket az iskoláknál, illetve nagyon fontos az, hogy ne álljunk meg az iskola kapuba, ne okozzunk forgalmi torlódást, és használjuk a puszi és menny táblákat. Ilyen táblák a református iskolánál, a Táncsics Mihály általános iskolánál és a Pesti úton is vannak. Ezeknél tényleg csak néhány másodpercre megállva kiszállhat a diák az autóból. Az egyik legnagyobb torlódás reggelente a katolikus iskola előtt a Pesti úton szokott lenni. A Pesti úton megállni tilos tábla van érvényben, majd ugye egy parkoló rész következik, ahol a puszi és menny tábla található. Ha itt nem találunk úgymond parkoló helyet, hogy be tudjuk kísérni a gyermeket, akkor a környező utcákban keressünk parkolóhelyet, és itt is megint fontos az, hogy korábban induljunk, hogy találjunk parkolóhelyet, és be tudjuk kísérni a gyermeket biztonságosan az iskola épületébe. A rendőrség a közterület felügyelet segítségével egész szeptemberben kint lesz a nagyobb kereszteződéseknél, és reggel iskola kezdéskor, valamint a tanítási idő végén segítik a gyerekek biztonságos átkelését a zebrákon. Kérik a diákokat, hogyha biciklivel vagy rollerrel mennek iskolába, mindenképpen viseljenek sisakot. Újra elindul majd a Suli Travel program. Erről is tájékoztatta híradónkat Sós Zsanett. A tervek szerint szeptember végétől ismét lehet majd csatlakozni a közösséghez. A Suli Travel programról idén júniusban mi is beszámoltunk már. Ez egy gyalogos iskolába való közlekedést jelent a gyerekek részéről, illetve később majd szeretnénk, ha ez kerékpáros lenne. A lényege az, hogy a szülők ne autókkal hordják az iskolába a gyerekeket, hanem ugye előre meghatározott az iskolával és a szülőkkel egyeztetett helyszínekre vigyék őket, onnan önként a szülők kísérik be a gyerekeket, és ezzel szeretnénk csökkenteni a forgalmat az iskola környékén és a belvárosban. A Suli Travel program az idei tanévben is az önkormányzat, a Ceglédi Balesetmegelőzési Bizottság, valamint a Köztét Környezetvédelmi Egyesület szervezésében valósul meg. Idén is kérhető az általános iskola 7. osztályosainak a HPV elleni ingyenes védőoltás. A szülőknek szeptember közepéig kell majd a nyilatkozatot eljutatni az adott oktatási intézménybe. A vakcina a mély nyakrákot is okozó humán papilloma vírus 9 típusa ellen nyújt védelmet. A sajtó rendszeresen foglalkozik a betegségek megelőzésének fontosságával. A mellrák után talán a mély nyakrák van a legtöbbször középpontban. Riasztó adat, de hazánkban évente 4-500 nő és ugyanennyi férfi hal meg a HPV, vagyis a humán papilloma vírus következtében. De 3000 körül van azon daganatos megbetegedések száma is, amiért ez a vírus a felelős. Elmondhatjuk, hogy világszerte a rákos megbetegedések 5-6%-áért a humán papilloma vírus a felelős.
Azt bizonyára sokan tudják, hogy a HPV méhnyakrákot okoz, azonban az valószínűleg kevesebben, hogy más rákos megbetegedést, szeméremtestet, hüvelyt, péniszrákot, végbélnyílás, garatrákos megbetegedéseit, illetve nemi szervi szemölcsöket is okozhat. Humán papilloma vírussal életében legalább egyszer minden felnőtt ember megfertőződik. A szervezet azonban a legtöbb esetben képes legyőzni, de mindig van kivétel, ezért is szükséges a védőoltás. A fertőzés 90%-át spontán leküzdi a szervezet. De nagyon fontos tudni, hogy ezután nem alakul ki természetes védelem. Ahhoz, hogy védelmet biztosítsunk az előbb említett megbetegedések, fertőzések ellen. Azért nagyon fontos a védőoltás, mert a védőoltással egy olyan tartós immunválaszt tudunk elérni, amely elegendő a fertőzés kivédéséhez. A védőoltás a leghatékonyabban a kiskamaszoknál fejti ki hatását, még a szexuális élet megkezdése előtt. Magyarországon 2014 óta kérhető a 7. osztályos lányok és fiúk számára az ingyenes vakcina. Fontos tudni, hogy ez nem egy oltást, hanem oltás sorozatot jelent. A teljes védettséghez 2 dózisra van szükség, legalább fél, legfeljebb 1 év különbséggel. Azoknak a diákoknak, akik az októberi első oltás idején már betöltik 15. életévüket, egy 3. oltásra is szükségük lesz. A HPV elleni védőoltásról a szülőknek nyilatkozatot kell majd leadni szeptember közepéig, abba az iskolába, ahová a gyermekük jár. Az oltás program sikeres, az elmúlt években a szülők több mint 80%-a élt az ingyenes lehetőséggel, ezzel élen járunk Európában. Különleges fényképkiállítás nyílt a Városi Sportuszodánál. Hazánk uniós csatlakozásának 20. évfordulójára szervezett tárlatot az Európai Bizottság magyarországi képviselete. Az ország 22 helyszínén nagyméretű képeken mutatnak be egy-egy sikeres uniós fejlesztést. A ceglédi uszoda kerítésén szeptember végéig biztosan kint lesznek a fotók. 20 nagyméretű kép díszíti a ceglédi Városi Sportuszoda kerítését. Az Európai Bizottság magyarországi képviseletének kültéri fényképkiállítása tegnap érkezett városunkba. A tárlat hazánk uniós csatlakozásának 20. évfordulója alkalmából készült, és az elmúlt 2 évtized uniós fejlesztéseit mutatja be. Magyarország 20 éve csatlakozott az Európai Unióhoz. A 20 év eredményeinek egy nagyon pici szeletét szeretné bemutatni ez a kültéri kiállítás. Az érdekessége annak a kiállításnak, hogy nem csak itt Cegléden, hanem Magyarország minden vármegyéjében, illetve Budapesten is látható ugyanez a kiállítás az idén szeptembertől az őszi időszakban. A kiállításon a Magyarországon megvalósult több mint 10 000 uniós fejlesztésből 20-at mutatunk be, minden vármegyéből, illetve a fővárosból egyet. Dorka Áron hozzátette, a kiállítás anyagát összeállítva igyekeztek olyan fejlesztéseket választani, melyek a gazdasági élethez, hétköznapjainkhoz leginkább illeszkednek. A tárlat 19 vármegyei és 3 budapesti helyszínen látható. Minden vármegyében olyan helyszínt igyekeztünk találni, ami hasonló, mint például Cegléden, amihez nem kellett területet foglalni, állványokat építeni, hanem csak ki tudtuk rakni valamilyen közintézmény kerítésére ezeket a plakátokat. Ami a leghasonlóbb, az talán Baranyában a Harkányi strandfürdő kerítése, de látható ez kórházak, múzeumok, oktatási intézmények kerítésén, minden vármegyében egy-egy. Budapesten pedig 3 helyszínen látható ugyanez a kiállítás. Itt Cegléden szeptember végéig biztos megtekinthető lesz a kiállítás, de hogyha népszerű, akkor akár október végéig is kint maradhat. A kiállítás a fejlesztések és programok bemutatásával hangsúlyozza az uniós tagság által elért eredményeket. Ezzel a hírrel köszönöm meg mai figyelmüket a Híradóban. Adásunkat a háttérrel folytatjuk, melyben a nyáresti vigadalomban láthatnak újabb részleteket. Friss hírekkel pedig legközelebb, majd holnap este 6 órakor számítok figyelmükre. Tartsanak velünk akkor is. További szép estét kívánok, viszontlátásra!